Üdvillő módon mindenkinek itt a szélpercekben. Esment elsője, konkrétan május elsője. Nézzük meg, hogy milyen szeles hónapot zártunk, mit fújt a szél az akuba, na meg, hogy mennyit sikerült fogyasztani, ugyanis most már, hogy ilyen szép, hosszú napok vannak, itt azért kimutatja itt a rendszer a fogafehérjét, amennyibe fogyasztunk rendesen. 16 kilométernek mondja egyébként, úgy fótokba. Szerintem több azonnal. Mármint a lökések, ugye? Hát csak a szokásos. Ha elkezdem videózni, akkor már nem akar 400 wattokat hozni. Jó, tetszik. Jó ez. Édeként így mutat egyébként. Figyelj, ha van szél, beáll szélbe és teszi a dolgát. Hát itt a széllel van a probléma, nem most. Akkor, amikor nem fúj így. Meg egy irányból. Ha ilyen szépen forogna minden nap, mint ahogy a videón is láthattuk, hát akkor itt ebben elég nagy potenciál lenne, főleg a tél kellős közepén, de nem forog minden nap így, úgyhogy sajnos ezek az eredmények majd magukért fognak beszélni, hogy alapvetően volt egy kis forgásunk, a hónap eleje az egy kicsit szelesebb volt, meg a hónap vége fele, a hónap közepe az egy kicsit nagyon semmilyen volt. Na meglátjuk azért, hogy hány wattórát fújt össze a szél. Nézzük meg ezt a széljárást. Itt látható az időjárás állomás összegzése, tehát április hónap, havi 2026. Hát sajnos volt fagyunk is, és a gyümölcsöknek valószínűleg annyi. Na de ez nem ide tartozik. Azt mondja, hogy a legnagyobb szél az ilyen 32 km/h körül alakult, lökésekből a 47 km/h is elértük. És akkor itt lesz nekünk pont a középső grafikon, az, ami a szelet ábrázolja, tehát a hónap eleje volt egy kicsit szelesebb, hónap közepe az egy kicsit olyan semmilyen, és a hónap vége fele volt egyébként egy kis szél. Ami még érdekesség van, az az, hogy többnyire észak-északnyugat felől kaptuk a szelet, dél felől nem nagyon gyakorlatilag. És pont az épület mindig útját állja a szélnek. Többször észrevettem már ezt egyébként, de még egyenlően nem tettem érte semmit, hogy ez másképp legyen. Mármint nem a széljárással akarok valamit kezdeni, mert azzal nem tudok, hanem úgy javítsam a körülményeket. 5398 wattórán állunk, előző állásunk, az pedig len 4234, azaz 1164 wattórát fújt a szél az akuba. Ez gyakorlatilag meghaladta a novemberi eredményünket, ahol 1122 wattóránk volt. Egész jó, tetszik egyébként. Hát jó, lehetne még 20-szor ennyi, de lehet, hogy akkor már nem lenne tető a fejünk felett. Akkor a szélviharok lennének. Itt van a Paks 2 eredménye, 16445, ez a mostani állásunk. 16235 volt az előző, 210 kWh. Itt vannak természetesen a mérőkék is. Na meg természetesen itt van nekünk a kék oltár, 1356 a most leolvasott érték, 1038 volt az előző, 318 kWh. Azért egy laza fél megawattóra, ami így regisztrálva elment. Itt van még a fehér oltár is, ami 710 kWh-án áll. Na nézzünk egy kis statisztikát. Mai napon napelem oldalról 17,1 kWh. Így nézett ki a napi görbénk, de mehetünk havi görbébe is, amiből csak egy nap van, szóval semmit nem látunk. Ha éveset teszem, akkor meg láthatjuk, hogy hát majdnem 400 kWh termelt a napelem oldal áprilisi hónapban. Nézzünk egy kis fogyasztás oldalt, 16 kWh.
Itt a napi, az így nézett ki. És akkor menjünk egyet a haviba. Hát láthatjuk, hogy valamivel 300 kWh felett vagyunk gyakorlatilag. Előző hónapban még többet használtam. Na hát ez nagyon szépen dolgozik, szépen teszi a dolgát. Folytatom most már ezt a rendszert is, ugyanis itt is kéne már megcsinálni itt a akunak a befejezését, illetve be van az fejezve, csak be kéne burkolni, hogy ne ilyen szövet beesős legyen, mert hát na, nincs ezzel baj éppenséggel. Csak hogy beessen ott valami csavarhúzó vagy valami. Azt akkor csinálott egy masszív rövidzárat. De felfedeztem egy nagyon nagy problémát. Az a helyzet, hogy a deje nagyon-nagyon kiszúrt mindenkivel. Mutatom, hogy mi vele a nagyon nagy probléma. Emlékeztek, nem? Invertermágnes. Alumínium az egész. Nem lehet rá tenni invertermágnest. Össze kell ragazgatni. Ilyet. És egyébként még egy kis laza szelünk is akad, ami látványban nagyon-nagyon szép, de termelésben még egyelőre nullás. Erre a videóra ennyit. Ne felejtsetek el átnézni Sanyihoz is, ugyanis ott is termettem rendesen, és egyre jobb egyébként ez a rendszer. Elkezdte szépen fejleszteni, és már nem csak szélből jeleskedik, hanem napból is. Igazi naplopó lett. Nem kicsit, nagyon. Na de erre a videóra ennyit. Következő videóig is. Na csá! Invertermágnes.